Költő, hadvezér és államférfi Zrínyi Miklós 400 éve született, a Nemzeti Közszolgálati Egyetem hadtudományi és honvédtisztképző kara pedig megemlékezik róla, méltón egy kiállítással. Jöjjenek velünk, nézzük meg együtt! A kiállítás üzenete több rétegű. Az első és legfontosabb talán az, hogy 400 évvel ezelőtt született a költő és hadvezér Zrínyi Miklós, tehát én azt gondolom, hogy nekünk itt az egyetemen, a karon kötelességünk megemlékezni erről az eseményről. A másik üzenete az, hogyha a Zrínyi család, a Zrínyiek szellemiségét megőrizzük és át tudjuk adni a hallgatóinknak. És itt nem csak a honvédtisztelőkre gondolok, hanem az egyetem valamennyi hallgatójára, akkor már megérte a kiállítás. Az üzenetet, ahogy már máshol is elmondtam, egy mondatba tudnám összefoglalni: megalkuvás nélküli hazaszeretet. Én azt gondolom, hogy ezek a legfontosabb dolgok, hiszen a járvány miatt viszonylag kevés lehetőségünk maradt, hogy felmutassuk ezt az örökséget. 15 évvel ezelőtt kezdtük a helyszíni kutatásokat Zrínyújvárnál, de azóta mind térben, mind dimenzióban túlhaladtuk már ezt, hiszen Zrínyújvárnál nagyon sok eredményt értünk el, ezeket sok esetben publikáltuk, de már a Muraköz komplex védelmével foglalkozunk, illetve kiterjesztettük a kutatásainkat a Zrínyi család fennmaradt tárgyainak földerítésére, dokumentálására, lehetőleg egy kötetben való összegyűjtésére. Ez földrajzilag azt jelenti, hogy Csehországban, Ausztriában, Svájcban, illetve az Egyesült Államokban jártunk virtuálisan elsősorban, de Csehországban fizikálisan is. És ami rendkívül fontos a kutatás fejlődés történetében az az, hogy mára eljutottunk oda, hogy 21. századi technikával kutatjuk a várat, az emlékeket, hiszen a légiszkennelés, a talajradar, a magnetométer, a fémkeresők használata, a távérzékelés legkorszerűbb eszközeinek a használata mindennapossá vált a kutatás során. És mindezt azonnal be tudjuk forgatni a honvédtiszteletek oktatásába is. A kiállítás legfontosabb darabjai az a 24 darab metszet, amely korabeli metszet, 17. századi metszet, és bemutatja a Zrínyi család jeles tagjait, életük fordulópontjait Szigetvártól, az Eszéki híden át, Zrínyújvár ábrázolásáig, és talán valamit felmutat abból, hogy a 17. században milyen volt a megítélése a Zrínyi családnak. Másrészt bemutatjuk azokat a könyveket, írásokat, amelyek az elmúlt 15 év publikációt foglalják össze, nincs okunk szégyenkezni, hiszen magyarul, horvátul, angolul jelentek meg ezek a publikációk, és végül, de nem utolsó sorban a terepi kutatás néhány tárgyi emlékét, tárgyi eredményét is felmutatjuk, amelyek a zrínújvári kutatás során kerültek elő. Legfontosabb a hazaszeretet, a kiállítás címe is ezt tükrözi, Zrínyiek a hazaszolgálatában. A másik, ami nagyon fontos, hogy ő nem csak
katonaként szolgálta, hanem tudósként, politikusként, államférfiként, költőként, íróként is a hazáját. És van egy nagyon fontos üzenet, amit manapság nem nagyon szoktunk hangsúlyozni. Ez ugyan a kiállításban nem jelenik meg, de fontosnak tartom, hogy elmondjuk. Itt pont a Trianon emlékév kapcsán, hogy a halála évében összeállítottak egy iratot. Ez egy Elmélkedés Magyarországról című irat, amiről a történészek régóta tudnak, de valahogy a magyar köztudat nem nagyon fogadja be. Pont talán a Trianon miatt, amiben az a terv szerepel, hogy hogyan lehetne túlélni egy olyan időszakot, amikor a vasvári békét megkötik, ugye a magyar rendek és a szövetségesek tudta nélkül, mit lehet tenni, a török ellen harcolni egyedül nem tudunk, a Habsburgok láthatóan kihátráltak belőle, mi legyen a teendő, Habsburg ellenes felkelés, török ellen összefogni. És ebben van egy nagyon fontos rész, ami így szól, hogy jó volna az összefogás a szomszédos országokkal, úgy mint Morvával, Lengyelországgal és a többiekkel. De föl kell tenni ilyen dolgokba, hogy nem szenvedtünk-e egymástól nagy injúriákat, jogsérelmeket. Igenis, a történelem során, írja Zrínyi, elszenvedtünk hatalmas injúriákat egymástól, és ezt közös akarattal, egyező értelemmel, közös országgyűlésen kellene rendezni. Tehát én azt gondolom, hogy így a Trianon emlékévben is az egyik legfontosabb üzenet ez lenne. A kard, a szabja az mindig a katonaember számára egy nagyon fontos jelkép. Erre esküszik, a katonai eskünél, a felavatásnál is ugye kardrántással és kardrázással történik az eskütétel a parlament előtt. Tehát ez egy jelképes tárgy, és itt most szinte érinthető ugye, azoknak, akik a legmagasabb szintig, a doktori fokozatig eljutnak, hogy erre tehetnek esküt, rátehetik a kezüket erre a jelképes szabjára, és ez az üzenet talán egészen kézzelfoghatóvá válik, különösen, ha tudjuk, hogy ez itt a egyetemi oktatóknak a közreműködésével került ez a méltó helyére az egyetemi jelképrendszer közé. Mi kísérletet végeztünk, ezt kísérleti régészetnek hívják, egy valóban korabeli, egyébként 17. századi, még ha nem is Zrínnyújváron került elő, az a jellövő mozsár, szép régi nevén Lárma mozsár. Ugye, azt próbáltuk meg modellezni, kísérletezni, hogy milyen távolságra lehetett ezt hallani. És ezt ott Belezna vasútállomás és a egykori Kanizsapatak, most ugye principális csatorna hídján tettük, fekete lőporral rendes kísérletet végeztünk, kétszer is elsütöttük, sőt, 2 évben is tettünk kísérletet, egyszer 3 kilométerre, különböző helyszínekre állítottuk fülelőket, és én voltam az egyik, én lehettem az egyik. A 3 kilométert mind a ketten, tehát a más-más helyszíneken lévők is hallottuk. A második alkalommal pedig már 5 kilométerre állítottak föl, és én akkor is hallottam a jelet, a lövésnek a jelét, ami azt bizonyítja, hogy amit Zrínyi is a levelébe, többek között több levelébe is leír, hogy ez létezett, és ez valóban 5 kilométerig is akár jó időjárási viszonyok között elhallatszott. Ezzel adtak jelet akkor, hogyha támadás érte a védelmi rendszer valamelyik elemét.